Tisztelt néző, ez itt a 157-es Budaligeti végállomás a busznak. Mi most a Honfoglalás utcával állunk. Itt következik a Honfoglalás utca vége. Itt egy körforgalom van. Ebből indul a Zerind vezér utca, tovább a Koppány vezér utca, és a másik oldalon a Géza Fejedelem utca. Ott van egy biciklő pihenőhely. Miután a Géza Fejedelem utca, mint bicikli út ki van alakítva, aminek a folytatása aztán az Zerind vezér utca lesz. Az Zerind vezér utca elejétől már megállni tilos, tábla és felfestés is van, ugyanaz van a másik oldalon, a Koppány vezér Géza Fejedelem utca találkozásánál felfestés, illetve megállni tilos tábla. A keresztezés körforgalom közepén egy virágsziget van kialakítva, ami egyúttal a forgalmat is szabályozza. Most haladunk a Zerind vezér utca felé. A Zerind vezér utca elején van egy 6 tonnás súlykorlátozó tábla kihelyezve. Itt az úttest, maga az úttest 5,5 méter széles. Jobb oldalon járda található, bal oldalon nincs járda. Viszont a baloldali úttest mellett rögtön a második oszloptól a villanyoszlop sor az közvetlenül a szegély mellett fut. Maga az út, ahogy már említettem, egy bicikli útnak van kialakítva, az 5,50 méter szélességen egy 1,20 méter széles biciklista, egy 2,50 méter széles autóbusz és egy szembejövő 2 méteres kocsi fizikailag el se fér egymás mellett. Ott tetszenek látni a biciklistákat. Ugyebár a bicikli barát út az arra jellemző, hogy egy kisforgalmú úttesten található. Köszönöm szépen a figyelmüket!